Hölgyeim és uraim, folytatjuk a műsort, akkor a szakmai út következő részében egy nem mindennapi eseményt láthatnak. A limuzin fajta versenye folytatódik a Nemzeti Bajnokság keretein belül. Innen a Zenit Hallból, Cournonból, a Clermont-Ferrand mellett megrendezett Sommet de l'Élevage állattenyésztési csúcs találkozóról. Akik nézik egyébként a műsorunkat, már sokszor láthatták, hogy ide szakmaitat szerveztünk. Itt is a szakmai út keretein belül láthatják önök most a záró napján felvett eseményeket a limuzin versenynek. Hiába 350 állat van, hasonlóan egyébként a Blond Aquitaine Nemzeti Bajnoksághoz, itt is nem tudjuk végig nézni az összes állatot. Ma az összefoglalók lesznek, a legjobb nőivarú tehenek, a legjobb kvalifikációt elért teljesítményvizsgálati állomáson láthatott tenyészbikák, illetve a szekció nyerteseknek az összehasonlító versenye lesz itt most a műsorunkon a rövid összefoglalóban. Úgyhogy ezt nézhetik meg önök, illetve egy nem mindennapi helyszín, hiszen itt a Zenit Hallban az állatokat egy nem mindennapi helyszínen, ahogy mindjárt mutatják meg. Itt kell bemenni ezen a nagy ajtón, már is mutatom, és akkor önök is részesei lehetnek ennek az izgalmas programnak. Hoppá, van még Numéro 181, Radium Bis, un fils de Lupin RR sur Narcotine RRE. Il est né à l'ERL Lemel dans le Maine-et-Loire et aujourd'hui il appartient au GAEC des Acaciacos, éleveurs sur la commune de La Salvetat-Perales dans l'Aveyron. Hölgyeim és uraim, most a fiatal hímivarú állatoknak, tehát a Lannoy vizsgáló állomáson lévő és minősült bikáknak a versenyét láthatják. Azok közül is a fiatalabb csoportét. Mais au départ, on avait uniquement des performances propres sur les animaux et pas de façon d'évaluer fiablement le potentiel génétique. L'heure du handbook limousin. Julien Manté ismerteti itt a rendszert, a szisztémát, a Lannoy rendszert. Most sajnos pont háttal látjuk, de et puis les éleveurs sur la base du volontariat vont déclarer ces veaux à la station. És Olivier Rambert is megérkezett. Qui sont déclarés à la station. Interlimnek ugye a szolgáltatás főnöke, chef service vezető, chef de la service, vagy hogy van. Bocsánat. Parmi ces 2000 veaux, il y a un examen qui est fait par les techniciens du handbook limousin, à nouveau, qui sont très impliqués sur le terrain. És ugye ott látjuk, hogy a bíró pedig nézi az állatokat. Mai műsort és ezt a blokkot ezzel csoporttal kezdjük. Et au final, on va en qualifier entre 500 et 550 à la sortie de la station. Donc l'évaluation à la station d'Anneau, elle dure environ 5 mois et les animaux rentrent juste après le sevrage. Alors on en parlait hier sur les 5 mois, il y a un petit mois je crois, ou 3 semaines d'adaptation. 5 hónapot töltenek el ugye a vizsgálati állomásod, azt mondta Julien, a választás után viszik be őket pár hónappal. Ugye 1 hónapig etetik őket, amíg megszokják az új takarmányrendszert, a választás után ugye amíg átállnak az új son nouvel environnement. Et ensuite, on débute les contrôles pendant une durée de 84 jours. Ensuite, donc, suite à ces contrôles, on a collecté tout un tas de performances, on fait une évaluation génétique, on arrive à la certification une fois qu'on a hiérarchisé les animaux sur la base du niveau génétique, et ensuite, il y a toute l'action de promotion et de commercialisation qui va se mettre en place. Et j'imagine que c'est pour cette raison qu'Olivier Rambert est... Voilà, notre travail quotidien avec mon équipe, Gilles Lequeux, Sophie Bourget et Pauline Tournirou, c'est de commercialiser, de valoriser les animaux reproducteurs sur la France, mais surtout à l'exportation, donc à les fins de reproduction. Donc des animaux de toutes catégories qui sont sélectionnés avec nos clients, avec nous-mêmes, dans nos élevages adhérents, dans toute la France.
Donc on travaille sur une vingtaine de pays. Ça a été le cas de la Bosnie-Herzégovine, ça a été le cas de la Mongolie, ça a été le cas de la Côte d'Ivoire. Most miközben Olivier sorolja, hogy hány országba exportálják a tenyészállatokat, illetve szaporítóanyagokat. Még egyszer végignézzük a hátuljukat az állatoknak. Dans nos élevages, soient acheminés dans les meilleures conditions et dans des élevages qui leur permettront de exprimer leur potentiel génétique et de se reproduire et de durer pendant pas mal d'années. Je crois que c'est très clair et on va compléter votre intervention, merci Olivier Rambert, par donc ce film d'Interlim. Közben valami interlimes filmet vetítenek. Hát ez egy igazán elegáns helyszín, hölgyeim és uraim. Vannak rendesen. Hát tényleg fantasztikus tenyészállatokat állítottak ki a Lannoy állomásról, tehát ez mind a teljesítményvizsgálati állomáson minősült tenyészbikák, legszebbjei, et surtout sa capacité d'adaptation, sa amelynek most a versenye megy. Elle s'adapte sous toutes les latitudes, toutes les longitudes, tous les climats. Voilà, sous réserve qu'on lui propose quand même une alimentation suffisamment quantitative et qualitative. Mais voilà, c'est une race d'exception et ce que vous nous proposez aujourd'hui est exceptionnel. Bravo à tous. Un grand merci beaucoup Olivier Rambert, donc chef de service chez Interlim. Alors, cette section qui poursuit... Chef de service, bocsánat, így hangzik helyesen franciául. Redonner quelques précisions? Oui, voilà, quelques précisions de comment sont classés nos animaux. Qui répond finalement à... Na és már válogatják is ki az első 3 helyezést közben. Most bökött rá pont a bíró, csak a videót néztem. Ugye első 4, akkor első 5, bocsánat, az első helyezésre. Közben itt azt is elmondták, hogy a típusokat, hogy vannak a korai érő, kisebb típusok, amelyek inkább kisebbek és izmoltabbak, és vannak a később érő nagy testűek, később lesznek jól izmoltak, most még nagy testűek, nagy magasak, és bemutatták a mix típust is. N'hésitez pas aussi à proposer votre trio de tête et votre gagnant. Úgy látom, hogy az első helyezések között mindegyikből szerepel. A harmadik állat onnan szemből, tehát a középső jelenleg az egy ilyen kisebb koreérésű fajta, nagyon arányos, nagyon szép arányos állat. Mix típusú az első, második, negyedik, ötödik, az is még mix típusnak számít, de már egy jóval nagyobb állat. Itt erősebb csontozattal, nagyon jó hátvonallal, barom jó izmoltsággal, már bocsánat, hogy így fogalmazom. Most egy szintről láthatjuk őket. Tanakodnak, hogy ki fog nyerni a mai nap folyamán. Il appartient à l'SCE à Châteil en Corrèze et il est né à l'ERL Leuven. Ugye az 5 legjobb bikát kiválasztották oda előre, és ezek közül a 2023-as év legjobb bikája látható itt, amit előre visznek.
Ott az, amit oldalról megnézhettünk. Ugye ez az Erzsi minősítés. Bizonyára tudják már a kedves nézők, mert már sokat hallották, hogy két csoport, minősítési csoport található Lánóban. Az egyik az Erzsi, ezek a jobbak, a másik pedig az Espoir. Ugye? És Stefani, hú, nem emlékszem a nevére, a bíró, ezt az állatot választotta első helyre. És hát most mondják a második helyezést, harmadik helyezést is. Szóval nem nagyon látom a számot, sajnos itt a sapkákon. Nem a legjobb ez a zöld alapon, vagy zöldes-fehér számot van ugye a felvezetőknek a sapkáján. A lényeg az, hogy az elsőt tudjuk, ki nyert. Annyira helyezkedik jól az első helyezett, de legalább látjuk a farát így. Hát ugye az első helyzetet látjuk a pódiumon. 65-ös lett a kettes, de most ezt nem látom. Porto nevű tenyészbika lett az első helyezett. 199-es Satej tenyésztője, Gaek Satej. És most egy pár szót szól a Stefani a bíró. Stéphane, bocsánat. Dans sa section a fait deuxième hier, qui a eu aujourd'hui la note morphologique maximale parce que c'est un taureau qui est, comme je l'avais décrit, très long avec. Nagyon-nagyon hosszú, nagyon jó fejlettségű, nagyon jó nyitott medencéje van, nagyon jó a trokanterje, nagyon jól mutatja a fajta jelleget, és a fajta jellemző tulajdonságokat. Kérjük, tapsoljuk meg az állatot, ezt mondta Stéphane a bíró, azt hittem Stefani, bocsánat. Sur le podium, le numéro 199, Porto. Il est né à l'ERL Lemel dans le Maine-et-Loire. C'est un fils de Liban RR sur Marina. Aujourd'hui, il appartient à la SEA Châteil de Meillard en Corrèze et il a remporté le prix du meilleur reproducteur qualifié à l'anneau. Félicitations. Tehát a legjobb reproduktőr, vagyis a legjobb szaporodsági tulajdonságokkal rendelkező Lanóban minősített egyet 2023-ban. Ez a állat. 199-es számú, most angolul is mondják. Akkor ez a fosságú. Ja. Hát gratulálunk. Thank you very much, David. Et nous invitons sous applaudissements nos amis de Merci pour eux. Most pedig ugye a legjobb reproduktőr szintén a Crealim szervezésében. Közben az állatok látjuk, hogy hagyják el a helyet. Ugye ez a kategória nagyjából ugyanaz, mint amit előbb láttunk, de nem a lanói saját teljesítménye alapján a fiatalbikák, hanem az ivadék teljesítmények alapján becsült eredmény, ami következik. Na és már érkezik is az új csapat. Ugye itt az a különbség az előző csapat között, vagy az előző állatok között, hogy ők ugye idősebbikák, mert még az előzőek ugye a lanói teljesítményvizsgáló állomáson a saját teljesítményük alapján lettek kiválogatva, addig ők az ivadék alapján, tehát a leszármazottaik alapján mért eredmények alapján kerültek kiválasztva, vagyis az ő leszármazottaik nagyon jó eredményeket értek el a lanói teljesítményvizsgálati állomáson, szintén reprodukciós, tehát szaporassági adatait tekintve. Most szerencsések vagyunk, mert itt a második csoportot láthatjuk bevonulni. Le 221 Orgueil
un fils de joyeux RRE sur Havane. Il est né au Ugye most bemutatják az egyes állatokat, hát ezt már ismerik már a kedves nézők ezt a rendszert. Le numéro 224, Niagara, un fils de Hérobi Sergi sur Lucky RRE. Il est né au Gardette Chouzenou. 2017-es születésű bikák jönnek elsősorban, csak hogy tudjuk a kort behatárolni. A kedves nézők ezt nem tudhatják, de nekünk azért ide általában kiírják, most is látható, 2017-es a most beérkezett bika, és itt vannak a származások. Pour la présentation de cette section qui va être commentée par Julien. Donc nous finissons le jugement de ces prix de synthèse par la section des mâles adultes. C'est la section la plus impressionnante de ces prix de synthèse par le gabarit des animaux. Nous avons des taureaux qui ont de 5 ans à 7 ans. Donc il y a 8 taureaux, 4 qui sont qualifiés reproducteurs. 5 és 7 éves bikákról van szó itt ebben a csoportban, most mondta Julien, aki bemutatja az állatokat. Et ceux-là, ils appartiennent au top 2% de la race. Donc cette qualification, elle est réalisée par les techniciens du Hardbook également. Chaque année, itt is megnézzük azért a farokat hátulról, mert ezt mind nagyon szeretjük. Qui ont produit énormément, parce que s'ils sont qualifiés sur descendance, eh bien ça veut dire indirectement qu'ils ont eu pas mal de veaux. Par exemple, le numéro 225, il a eu plus de 100 produits. Van olyan állat itt, hölgyeim és uraim, mondta a számát is, amelynek több mint 100 utódja van. Ezt nem nehéz azért egy bikánál elképzelni. Ugye egy nagyon nagy munka a tenyésztőknek felkészíteni ezeket az állatokat a versenyre, de tapsoljuk meg őket. Illetve hát ugye a technikusok minden évben minősítik ezeket az állatokat. Ezeknek az összpontszáma alapján kerültek kiválasztásra az itt lévő egyedek. És ugye ezek közül fog nyerni majd az, amit a bíró első helyre kihoz. Hát lehet tippelni, hölgyeim és uraim. A bíró ilyenkor tanakodik. Melyik állatot látja legszebbnek? Qui est très suivi. C'est ça. Látom, már választják ki az elsőket. Vraiment ce top 10% et ensuite ce top 2% de la race. Et on le comprend, hein, on n'arrive pas comme ça à ce niveau d'excellence, bien évidemment, c'est un... A hölgy, aki a bíróval való konzultáció után eljött, és Oui, bien évidemment, c'est un travail. Látom, itt is a legjobb ötöt választják ki. Sur des taureaux comme ceci, il a fallu d'abord que l'éleveur le sélectionne. Tehát még egyszer mondom, itt az alapján kerültek az állatok kiválogatásra, hogy az ivadékok, a bika ivadékok a teljesítményvizsgáló állomáson milyen eredményt értek el, és ezek közül ugye a küllemi bírálatban sorba állítják őket. Kíváncsi vagyok, mi lesz a végeredmény az 5 legszebb állat közül, melyik lesz az első. És ahogy eddig is, most fogják kiválasztani a legeslegjobb állatot. Ó, ott van a szélén! Van ám boldogság! Le 5e, c'est le 224 Niagara, taureau qualifié RRVS, fils de Hérobis, RJ Étoile. Közben ilyenkor elmondják visszafelé az 5. helytől a többi helyezést is. Et il appartient aujourd'hui en copropriété à monsieur Richard Bonazel et au gars Gilles et Franck Dubon en Corrèze.
Pêché un peu par sa finesse d'os et par son développement musculaire pour aller chercher la 4e place, mais félicitations aux éleveurs. Le 4e, c'est le 221 Orgueil, qualifié RR. És most közben elmondják a minősítéseket, mi alapján helyezték az állatokat. C'est un taureau qui présente un bassin exceptionnel, notamment au niveau des hanches trochantères des ischions. C'est un taureau qui est, comme nous dit, un taureau qui Kiváló medencéje van, nagy olyan trochanter, tehát a tompor és az ischion, azaz az ülő-gumó közti távolsága az állatoknak. Nagyon jó hosszú, kiváló hosszú szervezetű, és neki kérnek most egy nagy tapsot éppen. Ez már csak a tapsikálás része. Zószán nevű állat nyerte ezt a fordulót. So the prize for the best breeding bull based on its progeny, in other words its results, is bull number 216 Ocean, belonging to the Hérisson in the Sarthe. A bull described as being exceptional with an exceptional body shape, plenty of mass, a lot of width between the hook and the pit bones, a lot of length there too, an animal that moves well. Hát itt még ugye kiemelték a lábait is, ezt nem hallottam a franciából, illetve széles medencéjét. Na mindegy, a lényeg az, hogy azért meghagytam a kedves nézőknek az angol szöveget is, hogy tudják ellenőrizni, jókat mondtam el. És elhagyják az állatok a ringet. Jön a következő csapat. Fiatal nőivarú egyedek következnek, mégpedig olyanok, amik a vágási tulajdonságban kiválóak. Ez a Prix de la meilleure jeune femelle en qualité bouchère. Ez ezt jelenti. Azok a tulajdonságok, amik a kárkász, vagyis a vágott féltest értékeket erősítik, azokban jó az állat. Feltételezem, hogy itt nagy fejlődési erély, nagy váz és nagyon jó izmoltsági tulajdonságok jellemzik majd azokat az állatokat, amiket beérkeznek. Ugye egy fiatal nőivarúakról van szó. 2022-es születésűek voltak az előző állatok, amik érkeztek. Elle est suivie de la numéro 272, Saphir, une fille de hockey sur Hirsuit. Elle appartient à M. Gégrière, éleveur à Lacapelle-Bonance, dans l'Aveyron. Nézzük meg a hátuljukat, kérem szépen. Ugye itt elsősorban a farnak a kereksége, izmoltsága és a hátizmoltság számít, de ne felejtsük el, hogy ők üszők, hölgyem és uraim, tehát sosem lesznek olyan kerekek, mint a bikák, pláne fiatalon, még nagyon sokat alakulnak. És ugye az izmoltság egy másodlagos nemi jellegből adódó tulajdonság, tehát a hímivarúaknál mindig sokkal erősebb, mint a nőivarúaknál. Ugyanígy ez igaz, amikor a reproduktív típust keressük a bikában, ahol meg a csípőszélesség számít, az meg ugye a nőivarban mindig sokkal hangsúlyosabb. La numéro 284, Sangria, une fille de Major sur les Choux. Elle appartient au GAEC Delmont également, éleveur sur la commune d'Alassac, en Corrèze. La numéro 288, Sansa, c'est une fille de paysan sur Liane et elle appartient au GAEC. 288-as, 2021-es, október, ez már 2 éves lesz, novemberben, bocsánat, 2 éves lesz novemberben ez az állat, amit hoztak, tehát itt azért vannak 2022-es és 2021-es állatok is. 294, Sherazade, une fille de Heuillet sur Gester, elle appartient au GAEC Lapierre. Szintén 2021 10. hó. La numéro 311, Seydon, une fille de Bomba sur Marion RR, elle appartient au GAEC du Rocher de Soussérac dans le Lot.
Bár már a 2 éves korra is borzasztóan fejlettek és nagyok. Mark 327 cycle, une fille de Lucie Lerrer sur l'île de Lerrer. Elle appartient au GEIL de la Vicomté d'Auge, éleveur à Clarbec, dans le Calvados. 21. 9. hó, ők már ugye elérték a 2 éves kort. La numéro 330 Sandra GB, une fille de Hollande. Nagyjából kor szerint hozták be őket, ha jól láttam. Szépen állnak be, hogy már megszokhatták a kedves nézők. La numéro 331, pardon, elle s'appelle Ségolène, une fille de navire sur Ombragé. Elle appartient au GEIL Canut, père et fils, éleveur à Arnac-la-Poste, en Haute-Vienne. És ahogy megérkeztek az állatok, megmutatjuk ismét a farokat hátulról, nyomkodják mindig közelebb, szorosabban az állatokat egymáshoz. Ez ilyen nagy divat itt Franciaországban. Minél több állat, minél szebben egymás mellé összeálljon. A franciák arra is adnak, hogy valahogy kinézzen a dolog, nem csak arra, hogy elvégezzék a feladatot. És ez nagyon értenek meg, hogy mondjam. Mindig van egy partner, egy olyan támogatója az egyes szekciónak, aki ugye valami kis adományféleséggel ellátja a szervezést, ugye, hogy egy kis pénzzel segítsék a rendszert, és ezeknek a partnereknek egy reklámfilmjét vetítik általában, amíg megy a verseny. És ez például a Corrèze tartomány, amely Limousin megyének egy része. Az ottani kulturális, hát nem is tudom, hogy hívják, szervezet ajánlott föl támogatást ennek a csoportnak a bemutatására, hiszen ugye Franciaországban Limousin tartományból, Corrèze tartományból származik a fajta bölcsője. És hát a nemzetközi versenyeken hol is lehetne jobban reklámozni a turisztikai látványosságait ennek a vidéknek, mint itt a Sommet de l'Élevage állattenyésztési csúcstalálkozó, mely egyébként az egyik legnagyobb nemzetközi szarvasmarha versenyes bemutatója Európának. Ezt én egészen biztosan állíthatom. Most közben itt elmondták, hogy a mai napon 2 ugye nőivarús, 2 hímivarú ilyen nagy összehasonlító bírálat van, ami teljesítményvizsgálati adatok és különbírálatok alapján készül, és Rikke Benoit, a bíró, egyébként volt Magyarországon is nálunk bírálni, ott szőkehajjal látható, hát egy kicsit eltakarják, most talán jobban, aki bírálja ezt a csapatot. Ugye nem minden csoportnak azonos a bírálója. És őt már láttuk Magyarországon, most tanácskozik itt a kollégájával, gondolom. És hát ugye most mondják el azt, hogy miért fontos a hentes típusú nőivarnak a bírálata. Ugye gyakorlatilag azokat a tulajdonságokat vizsgálják, ami a legjobb vágott féltestet realizálja. Elsősorban nyilván a hústulajdonságok, a szervezet, legyen hosszú, széles, a csontfejlettség, hát ilyenkor kevésbé a lábak és kevésbé a használati értéktulajdonságok fontosak. És most Rikke mindenkit köszönt, most meg a virágtól nem látszik, de azért higgyék el nekem. Je suis installée en GEIL avec mon mari sur une exploitation en polyculture élevage. Hát most egy kicsit magáról beszél, ez most annyira nem lényeg. Már bocsánat. Innen most jobban látszik, és közben most mondta el, hogy a hát, elsősorban a hát nagyon fontos, mert ott találhatók az első osztályú húsrészek, bemutatta, hogy a filét, akkor a rostélyost, ugye, illetve a második legfontosabb helyei azok a far részek. Alors je vais faire très attention aux aplombs et à la démarche des animaux aussi qui va rentrer en jeu dans mon concours.
Innen nagyon jól látszanak a farok, kérem szépen. Elle est présente dans plus de 80 pays au monde. Több mint 80 országban tartják a limuzint egyébként a Földön. Kicsit sokan mászkálnak a kamera előtt. So just a quick word in English to welcome all the breeders qui are here today to follow the national show 2023. My name is Rick Benoit. I'm a limousin breeder in the És most angolul is elmondja dolgokat, ami az nagyon jó. I'm here today to judge the beef class, and I will show you quickly what I will look for, because I think it's important for you to understand the judgment. So I would look for the meat on the top. Hogy megértsék a bírálatot, ugye ehhez ad egy kis instrukciót. A legdrágább húsrészeket kell, nagyon fontos, hogy lássák, ugye? Illetve ugye ahhoz, hogy létrehozzák, vagy a hátulja nagyon fontos, illetve a hátra, ahhoz, hogy ugye a legjobban tudjon ellenni az állat. Tehát a háta és a fara nagyon fontos. The purpose of these animals are meat production, but today it's a show, and I will see them as breeding animals. So I would look for good legs and good locomotion. Igen, bocsánat, tehát ugye az elején akkor, amit én lent mondtam, az nem teljesen fekszik, mert amellett, hogy ugye a legjobb húsrészeket keresik, igenis figyelik azt, hogy ugye a ellési képességgel kapcsolatos tulajdonságok jók legyenek, a láb például, mert itt most tenyészállatokat láthatnak a kedves nézők, nem vágóállatokat, tehát ettől függetlenül ezek is fontos tulajdonságok, ezek mellett nem lehet simán elhaladni. Bocsánat, ezért csak kicsit megálltam, mert nem teljesen értettem, mit fog mondani, tehát igenis fontosak ezek a tulajdonságok. 19 állat közül fogja most megmondani, hogy melyik a legjobb állat itt a hentes típusú női varú egyedek között. Tapsoljuk meg ezeket a csodálatos tenyészállatokat, amiket itt felkészítettek a mai napra. És azt hiszem, hogy a 10 legjobb állatot fogja bent tartani. Többit azt kérte, hogy hagyják el a ringet. Most éppen ez történik, ha jól látom. Hát ugye úgy hagyják el a 10 legjobb állat, vagy úgy marad a 10 legjobb állat, hogy ugye ott megmutogatja, hogy melyik maradjon itt. Nagyjából ez a csoport maradt itt, amit láthatunk. Na és közben odaértünk, amíg én leértem, hogy kiválasztják a 10-ből az első 3 legjobbat, ha jól látom. Ugye ebből a csoportból érkezett itt a 3 legjobb. Nos, és akkor most az előre kiválogatott állatok közül mindjárt az első állat fölmegy a pódiumra. On ne sait pas encore ce que notre juge peut voir, peut-être un dernier détail au dernier moment qui fait changer le classement. Donc c'est toujours un moment très attendu de la part de nos éleveurs. Et nous aussi, il nous tarde d'avoir notre prix de la meilleure jeune femelle à qualité bouchère. Et je crois que justement le moment est az utolsó pillanatokat láthatják, amikor a bírók eldöntik a helyezéseket, és befejeződött a osztályozáson. A fiatal női varúaknak, ugye a fiatal nőivarúak, hentes típusú fiatal nőivarúaknak a bírálata. Ici un petit peu plus de largeur aux hanches, là un petit peu plus de bas de cuisse.
Nagyon szép, izmos, jó minőségű hátú, jó comb, szélességű és kerekségű, a hátulsó feleknek a jó húsos, jó minőségű aránya az, ami alapján hoztam ezt a döntést, mondja Rikke hátul, leghátul. Nagyon szép állat, menjen ki a pódiumra, egy valóban különleges állat, egy kis tapsot kérnek, vagy mi ez a jingle, ilyen zene, az első helyezés kiérdetéséhez. Ugye ez most a dráma rész megint. És az az üsző, amelyik kiváló volt a izmoltságát tekintve, nagyon finom csontozatú, és a medencét tekintve a mai napon bajnok, Buescher, Qualité Buescher, ő lesz a középső állat. Most a harmadik helyezést ismerteti közben, miközben az első helyezést kihozzák. 41-es talán, ha jól hallottam, hogy 200, bocsánat, 41-es volt, és 252-es a második helyezett. És ezek itt láthatók most éppen, és most pedig azt mondja, ami a pódiumon levő állata a legkomplettebb, nagyon jó mix hús típusú, csodálatos hátcsójú, nagyon széles, nagyon jó hátizmoltságú, nagyon jó combú, nagyon finom. Hát nem is tudom sorolni olyan gyorsan, mondta, hölgyeim és uraim. Íme az állatka. 330-as Sandra a neve az állatnak. 2021. 9-4-én született, Olimpia apja. En deuxième position, la numéro 252, Tactile, elle appartient au GAEC Champval en Corrèze. Vous pouvez l'applaudir également, s'il vous plaît. Gratulálunk hozzá. Most már angolul mondják, és közben kivonulnak a többiek. An animal described as being really quite exceptional, very complete, with a very good back end, plenty of muscle mass about her, very good back end and wide back end, long between the hook and the pit bones, very elegant. Hát nagyon szépek voltak mind a lányok, mind a fiúk idáig. Pretty head too. Well done. Cet après-midi ici du concours national Limousin. Egyre többen vannak, hölgyeim és uraim. Hiába a következő csapat a hímivarú állatok versenye lesz itt a Zenith Hallban, a Clermont-Ferrandi International Sommet de l'Élevage kiállításon, állattenyésztési csúcs találkozón. Európa egyik legnagyobb szarvasmarha tenyésztési kiállítása. És közben érkezik a következő csoport, hölgyem és uraim, fiatal bikákat láthatjuk a következő csapatban. A hentes típusú fiatal bikák versenyét. Le numéro 36, Taxi, un fils de Joshua RR sur Obi RRE. Il est né chez Monsieur Gros Jean-Jacques à Neuville, en Corrèze, et il appartient à l'ERL de l'âge à Sainte-Fortunade, en Corrèze. Le numéro 49, Tintin, un fils de Lewis 19 sur Pénélope RR. Il est né chez Monsieur Vergonjar-le Gilles, fille en Corrèze, et il appartient au GAEC Clarissou à Saint-Paul en Corrèze. Le numéro ismét érkeznek a fiatal bikák. sur Pimenta et
Il appartient à l'ERL et le Itt is a hentes típusú bikák jönnek. Le numéro 55, Takotak, un fils de Nounours Sergi sur Malika RR. Il appartient au GAEC Gentil à Meillard, en Corrèze. Le numéro 70, Cell, un fils de Fédré RCV sur Neige. Il est né à l'ERL de l'âge à Sainte-Fortuna en Corrèze. Il appartient au GAEC Fontaine à Voutezac en Corrèze. 2021 decemberi bika, amit éppen látunk. Le numéro 74, Spike, un fils de Marco RR sur Nice 758. Il est né chez Monsieur Caze-Pierre à Esperpignac en Corrèze et il appartient au GAEC Champeval à Seillac en Corrèze. 2021 december szintén. Másfél éves állatok. Sublime, un fils de Pactolo sur Manade et il appartient au GAEC de Champagnat à Dompierre-les-Églises en Haute-Vienne. Érkeznek folyamatosan ugye az állatkák. Nézzük őket hátulról. Hát már amennyire látszanak. Merci beaucoup Héloïse pour la présentation de cette section et nous retrouvons bien sur notre écran le film de notre akkor be is feleződött a bemutatás, úgy nézem, mert megköszönték Héloïse-nak a bemutatást. Tehát a fiatal, hentes típusú bikák versenyét láthatjuk. Még ilyen felvétel nem készült, itt most lehet látni, hogy milyen sokan vannak, kérem szépen. Amíg ugye a bírók tanakodnak, addig mindig megy egy kis reklámozgatás. Általában attól a szervezettől, vagy attól a csapattól, aki támogatja az adott csoportot. Rikke Benoit vette át a szót éppen itt a bírálat során. Most kezdi a bírálatot. Ugye nagyon fontosak az alapjai a fajtának, a medence, a hátizmoltság, ezeket mind megcsodálhatják a kedves nézők itt ezeken a csodálatos fiatal kímivarú állatok esetén. D'éleveurs, de sélectionner des animaux avec des masses musculaires et continuer à travailler. Et pour ça, je voudrais un tonnerre d'applaudissements, s'il vous plaît. És azt a tenyésztői munkát, amit a tenyésztők ennek a kiválogatásába beletettek, itt ugye azokat a tulajdonságokat mondtam, amiket előbb is elmondott, azt tapsolják meg a kedves nézők, ezt kérte a nézőktől, akik elég sokan vannak, hölgyeim és uraim. És hát közben ugyanaz történt, mint az előző kategóriában. Itt is ugye a legjobb 10 állatot tartották bent, és a minősítési alapelvek is ugyanazok, mint az üszők esetén. Ezt mondta Rikke Benoit, a bíró. El is hagyta a ringet a többi állatka. És miközben megy a bírálat, közben fényesítgetés folyik. És már meg is történik az első 3 állat kiválasztása. Et on retrouve sur l'écran la vidéo de notre partenaire Crédit Agricole. Közben egyébként egy kis információt kaptunk, csak hát ezt nem vettem föl, illetve elkezdték már a mondani valót, csak aztán önök nem látták teljesen a felkészítés, illetve a kiválogatás, hogy hogyan néz ki, hogy a keddi napon, amikor az összes állatot megnézik, akkor tesztelik
az állatokat, hogy mennyire, tehát amikor megérkeznek az állatok, mennyire idegesek, mennyire mocorognak, vagy így, hát buzsé, mi az a buzsé, tehát így mocorognak össze-vissza, így nem tudom, mi buzsognak szoktuk egymás között hívni, tehát így mennyire mászkálnak, idegeskednek, és az alapján döntik el egyébként, hogy ki jöhet a ringbe, meg ki nem, hogy hogyan viselkednek ugye az első nap teljesítménye alapján. Ez általában nem szokott probléma lenni, de azért van egy ilyen kis tesztecske, hogy amíg a bírálat folyt, addig erről magyaráztak a Eloise és a másik kollégina, neki nem tudom a keresztnevét, hogy kaptunk egy kis információt, betekintést ebbe a rendszerbe. A 3 kivezetett állat közül, ugye amelyik a legpreferáltabb, vagy leginkább legjobb volt szerinte. A legjobb állat. És ő lett a bajnok, nagyon jó a legjobb lábbal, és fajta jelleg tulajdonságokkal. Ez az állatka. Ugye még a legjobb finomsággal, és egyébként nagyon-nagyon-nagyon sok hússal rendelkezik, az a második helyezést ért el, és a harmadik helyezés is kifejezetten finom. Most meg kell nézni őket menet közben, itt erre biztattak minket. De mindközül a legszebb az az állat, amik a pódiumon látható. Közben mondta, nagyon jó hosszúsággal, nagyon jó hátszélességgel, nagyon jó lábakkal, nagyon finom, extra hátizmoltsággal rendelkezik. Hát gyakorlatilag azokat a tulajdonságokat emelte ki, amiket ki szoktak emelni az állatokon. Tapsoljuk meg az összes állatkát. Így szólt a biztatás. És hát a kivonulás, amit láthatnak a kedves nézők ismét. Érkeznek a női varú felnőttek, hentes típusú női varú felnőttek, felnőtt állatok érkeznek, aztán majd a legvégén a bajnokságot láthatjuk, az is nagyon izgalmas lesz, egész biztos vagyok benne. Egyébként még a felső vonalakat szokták kiemelni, és látjuk a tehénen milyen kiváló felső vonala van egyébként az állatnak. Következő állatka is érkezik be. 2020-as születésű állat, amit láthattunk első körben. La numéro 428, Palombe, c'est une fille de magicien sur Damary. Elle appartient au éleveur à Arnac-Pompadour, en Corrèze. 2019-es, egy évvel idősebb, mint az előző állat, amit láthattunk beállni. Numéro 433, Pernelle, une fille de Jurançon sur Marie RR. Elle appartient au GAEC Camus, père et fils, éleveur à Arnac-la-Poste, en Haute-Vienne. 19-es,
Úgy látom, hogy itt is úgy csinálják, mint mi most legutóbb a versenyeinken, hogy a legfiatalabbtól a legidősebbik haladnak befelé. Egyébként az nagy segítség a bírónak, hogyha így állítják be őket, mert ugye a bírónak mindig korrigálni kell azért azzal, hogy milyen korú az állat, és akkor az nehéz lenne, mindig a papírról kellene nézegetni, hogy melyik a legfiatalabb és melyik a legidősebb. Úgyhogy ez azért így nagy segítség, kérem szépen. Mindenképpen elmondanám. Nincsen túl sok állat ebbe a szekcióba, úgy látom. Itt nem kell kiküldeni és meg bent tartani az első 10 legjobbat. Hölgyeim és uraim, ez a csoport a hentes típusú tehenek csoportja, ez belefér egy képbe is, ha a tájékot nézzük, de azért most látható, hogy mégis milyennek kell lennie limuzinok, farának. Hátulról mi ez a négyzetes alak, amiről beszélni szoktunk a versenyeken. Kiválóan látszik ezen a videón. Elle a été sauvée et elle perdure aujourd'hui encore. Bien évidemment, elle s'est énormément développée. On a cité quelques dynamiques et ce qu'elle est encore aujourd'hui. De taille de plus en plus important. Közben itt Rikke elmondta, hogy önök most láthatnak itt 6 olyan nőivarú állatot, amelyek kifejezetten jó hústípusúak, nagyon jó húsformákkal rendelkeznek a hátukon és a farukon, de emellett kiválóan ellenek, kiválóan adottságaik vannak, hogy borjakat hozzanak létre, és azokat felneveljék, táplálják. Ezeknek a tulajdonságoknak egy nagyon fontos összetevője a könnyűellés, a tejtermelés, a finom csontozat, és ugye a vágási tulajdonságok közül pedig a jó minőségű vágott féltest, hiszen a vache réformé, itt így hívják a selejtehenet, ugye az egyik legértékesebb termék, ezt ő nem mondta, ezt csak én mondtam most hozzá. Tehát ugye egy ilyen boucher típusú tehénnek, ami ivadékokat hoz létre, fontos, hogy ilyen tulajdonságokkal rendelkezzen, de emellett ugyanakkor jó tejjel rendelkezzenek, ugye, hogy a borjút is nevelje, és most kiválasztják a 3 legszebb állatot, ami közül majd a pódiumra a legjobb egyed fog kimenni. Hát kíváncsi vagyok, melyik lesz az. És akkor most láthatjuk ma, melyik a legjobb állat. Ő lesz az, középső. Közben mondja a harmadik helyezést, amik egy mix típusú, nagyon jó medencéjű állat, jó húsos, szombos, nagyon jó széles. De a második helyen lévő állat egy kicsit szélesebb medencéjű, az is egy mix típusú állat, nagyon jó finomsággal, nagyon jó hosszúsággal, és nagyon jó húsmennyiséggel a háton. És közben amelyik állat pedig megy föl a pódiumra, hát menne föl a pódiumra, de hát úgy kell föltolni, kérem szépen. A bajnok tehénkét.
kicsit izgul, úgy látom. A mai bajnok női varban mondta, hogy melyik az, ugye mix típusú állatban, nagyon jó medencével, bocsánat, nagyon jó lábakkal, elnézést, nagyon széles medencével, nagyon kerek farral, nagyon jó hússal a hátán, tehát jó ágyékvastagsággal, mondjuk azt. Tapsoljuk meg. Hát ugye most itt fölbiztatják a pódiumra az állatkát, mert nagyon nehezen jön föl. Eddig még egyik állat se jött föl ilyen nehezen, de hát a lényeg az, hogy sikerül. Yield and also for easy calving facility. Well done, Earl Vodarius, and well done, the other farmers. És elkezdnek a felnőtt bikák, hölgyeim és uraim. Il appartient au GAEC élevage Breuil à Bénin, en Corrèze. Vous pouvez les applaudir à leur entrée, ça me fait toujours plaisir, ça encourage. 2021-es bika, hát eddig még azért a fiatalok közé sorolnám. Le numéro 161 regagne un fils de Nylon RR sur Orchidée RRE. Il appartient à l'ERL de l'âge à Sainte-Fortunade en Corrèze. Nylon fia. Ugye a Nylont láthatták az előző műsorban önök, amikor a GAEC du Pâturage tenyészetében jártunk a farmlátogatás keretein belül, szintén hasonló korú állat. 2020-as bika jött most. Mekkora jó nagy bikát hoznak most. Van a Reflex nevű tenyészbika, 2020-as születésű, szintén 3 éves bika. Kicsit több, mint 3 éves, mert szeptemberben volt 3 éves. Le numéro 213, Pouf, un fils d'Iris RRE sur Hôtesse. Il est né chez Monsieur Gros Jean-Jacques en Corrèze. Il appartient à l'ERL élevage Puck à Saint-Jal en Corrèze. Le numéro 215, Omar, un fils de Lampion RR sur Assur. Il est né chez Monsieur Pouja-Lambé à Mercœur en Corrèze. Et il appartient au GAEC Tournier et à Monsieur Emmanuel Guy à Saint-Clément en Corrèze. Le numéro 217, Ontario, un fils d'Imico RR sur Hacienda RRE. Il est né au GAEC Gentil en Corrèze et il appartient au GAEC élevage Breuil à Bénin en Corrèze. Le numéro 218, O'Brien Ben, un fils de Japon RRE sur Liam Ben RRE. Il est né au GAEC Benoît dans l'Indre et il appartient au GAEC Migaud, Denis et François à Donzenac en Corrèze. 2018-as bika, amit itt látunk most már. Megyünk szépen fölfelé. Úgy látom, ez egy nagyon népes csapat lesz. Szintén 2018-as. Le numéro 223, Van ám fara, kérem szépen. RRE sur Garance RRE. Il est né chez Monsieur Gros Jean-Jacques en Corrèze et il appartient à Monsieur Guyot Anthony au GAEC Guyot Père et Fils à Joac en Haute-Vienne. Et pour finir, Mystigri, le 227, un fils de Génial sur Utolsó állat érkezik, hölgyeim és il est uraim. au GAEC Mestrevalleux en Corrèze et il appartient au GAEC Migaud, Denis François, à Monsieur Roux Cyril et à l'ERL élevage Puck en Corrèze.
tekintélyt parancsoló. De cette section. Ce sont des taureaux que moi j'ai sélectionnés hier et avant-hier lors des sélections. J'aurais pu choisir moins de taureaux pour me faciliter la tâche. J'ai pas voulu faire ça. J'ai sélectionné des taureaux viande, des taureaux mixtes viande, des taureaux mixtes avec de la viande. Et tout ça pour vous prouver que la race limousine, c'est une race qui s'adapte. C'était pour vous faire voir la plasticité de la race limousine. La limousine, elle s'adapte à différentes productions. Ugye ezek találhatók itt meg, mert ezen kívül van még a tenyésztípus, de ugye ez a hústípusúak versenye. Különböző típusból származó, különböző tulajdonsággal állatok. C'est pour vous dire que c'est une race à viande, la limousine, et vous aviez la preuve devant vous. Et pour ça, je voudrais un tonnerre d'applaudissements, s'il vous plaît. Tapsoljuk meg ezeket a nagyon szép állatokat, ugye, hogy mindegy a tenyésztés eredményei, ugyanazt mondják, hogy... Si vous êtes là pour la présentation, David, il va les pointer, je vais en garder 10 pour finir mon jugement. Közben itt ugye a Dávid elmagyarázta, miközben ő elmondta a dolgokat, hogy mely állatok hagyják el a helységet. És amíg így befejezi a pontozást Rickkel, addig még egy pár mondatot fognak mondani. Donc pour vous dire qu'on a des éleveurs passionnés sur les 4 coins du monde, donc on a 80 pays qui ont la race limousine présente chez eux, avec des éleveurs qui la travaillent en race pure, donc des éleveurs aussi passionnés que nos éleveurs que nous avons présents dans le ring. Et c'est vrai que la limousine s'adapte à tous les types de éleveurs qui sont présents. Pour vous tous, finalement, qui êtes venus, qui avez la même passion, bravo à vous, parce que c'est énormément de travail, je le disais. Közben kiválasztották a 3 legjobb tikát a 10-ből, de csak annyiról maradtunk le, hogy kijöttek az állatok. Et c'est vrai que le national, en plus, dans ce zénith, c'est un aboutissement. Ça nous fait très plaisir d'être là, de vous voir si nombreux, voir admirer nos animaux, notre race. Donc, s'il vous plaît, à nouveau, je demande vos applaudissements. Nagyon szép itt az állat, amit látunk. Hát ő nincs sajnos benne az első 3-ban. Et oui, la dernière édition en 2017 du concours national limousin ici, donc c'est un plaisir de se retrouver sur le ring avec ces sections qui progressent et puis à venir juste après eh bien, les prix de championnat. 2023-nak a legszebb kívülvaló hústípusú állatait láthatjuk, amiből elméletileg majd még láthatunk állatot a championátusban, de csak ha jól értettem, akkor van így. Donc c'est aussi toujours très impressionnant et il nous tarde Nem, bocsánat, csak azt mondják, hogy érkezik már, majd ezek után a championátus érkezik a fiatal és az idősebb állatoknak a versenyével. És délután lesz a Presenters, ahol minden állat ugye az együttes eredménye alapján kerülnek díjazásra. Rikke úgy látom befejezte a bírálatot, és elmondja ilyenkor általában mind a 10 állatnak a helyezését. 9-et mondja most, nagyon finom háta van, jó medencéje. Jó medence, és kicsit lehetne a combja kerekebb, de amúgy jó combja van a 8. helyezetnek.
7e position, j'ai mis l'animal 179, un taureau qui porte beaucoup de viande. Aujourd'hui, je le pénalise par rapport à l'os. Je veux des taureaux plus fins. En 5e position, j'ai mis un taureau de type mixte qui porte beaucoup de viande. Il a une très bonne finesse par rapport au volume qu'il a aujourd'hui. Aujourd'hui, je le pénalise par rapport à sa démarche. En 5e position, j'ai mis un taureau qui porte énormément de viande. Il est extrême viande. Quand on voit des arrondis de culottes comme ça, des largeurs de culottes comme ça, és nagyon-nagyon széles a comb. Hát innen most pont nem látszik, hölgyeim és uraim, de elhiszük Rikkének. És a háta is nagyon jó. És a 4. pozícióban lévő, vagy 4. helyezett hátul van. Kiváló combkereksége van. Aujourd'hui, je l'aurais souhaité avec plus de viande dans son dessus pour pouvoir venir concurrencer les 3 taureaux de tête. C'est 3 taureaux exceptionnels en viande. On a des masses musculaires, on a de la viande partout, dans le dos, dans l'arrière-main. Még hátul a hátán, hátsó felén a legizmosabb volt és a legfinomabb, legjobb hátú bika volt a mai napon. Emellett ugye a legjobb funkcionális tulajdonságokkal rendelkezik, azt fogja mindjárt Rikke mondani, ehhez egy kis aláfestő szerenádot kér, ugye ez a jingle, ez a kiválasztó zene. Mondjuk szerintem nem találták el. Igen. Ugye még egyszer kérte a jingle. Tehát ma a bajnok Bika ebbe a hímivarú felnőtt csoportban. Ő az. En deuxième position, non, en troisième position, j'ai le taureau 222, un taureau qui porte beaucoup de viande dans son arrière-main. Il est très très large, nagyon széles un très bon dos. Aujourd'hui, je l'aurais souhaité plus long pour pouvoir venir concurrencer les 2 autres. En deuxième position, j'ai un taureau qui me plaît énormément. C'est un taureau exceptionnel dans ses masses musculaires, notamment dans son arrière-main, d'avoir une arrondie de culotte comme ça. Mais aujourd'hui, je le pénalise par rapport à sa démarche. Parce qu'un taureau reproducteur, il doit être capable de marcher correctement. Alors, je suis désolée, Jean-Jacques, mais voilà. De sajnálatos módon most nem nyert el az első helyezést, mert az első helyezésen látható Bika, pour moi, c'est le meilleur compromis. Hein. C'est le taureau qui marche le mieux aujourd'hui. Il est très long, il a beaucoup de viande dans son dos. Il est très soudé à l'épaule, une bonne profondeur, beaucoup de viande dans son arrière-main. Un très bon bassin, un très bon taureau viande. Nagyon jó bika, és nagyon arányos, nagyon szép egyben lévő bika. Puff nevű tenyészbika, 2019-es születésű egyébként. Nagyon szép állat. És hát meg kell tapsolni a többi állatot is. Le 206, en deuxième position, il s'agit de Filou, un fils de Fuchienne, monsieur Eden RFE. Il est né, appartient à monsieur Gros Jean-Jacques, à Neuville, en Corrèze. On peut l'applaudir. Et enfin, en première position, Pouf, le numéro 213, un fils d'Iris sur Hôtesse. Il est né chez monsieur Gros Jean-Jacques, il appartient à l'année. Ez volt tehát a hústípusú állatok versenye, fiatal és idősebb kategóriában, női marban és hími marban. Ezeket láthattuk, hölgyeim és uraim. És most már, hölgyeim és uraim, a championátus látható, amiben először a fiatal állatok érkeznek, a fiatal női varú egyedek. Az üsző kategória nyertesei. La numéro 286 suissaise, elle est née le 13 novembre 2021. C'est une fille de Oregon qualifiée RRE sur. Ugye itt a 15 hónapostól, 15 hónapos kortól lévő állatokat
hozzák, ha jól emlékszem. A legfiatalabb kategória. La numéro 318, Cécile, c'est une fille de Nordic TD RJ sur Margeau. Elle est née le 19 septembre 2021. Elle appartient au GAEC Camille Huberson, éleveur sur la commune d'Arnac-la-Poste en Haute-Vienne. Et elle a remporté la section numéro 11. Tehát ők mind-mind egy kategóriát nyert csoportnak az ivadékai. Az üszőbe 4 kategória volt, és mindjárt fogom mondani, ígérem azt, hogy milyenek. Tehát a lényeg, hölgyeim és uraim, hogy a 15-től 21-ig, 21 hónapos korig, 21-től 23 hónapos korig, 23-tól 26, legvégét nem tudom, szóval a Vemhes üsző csoportig. Et là, autant vous dire que j'aimerais pas être à la place du juge, car certes, il les a déjà vus hier, elles ont déjà fini de première de leur section, mais là, il va encore falloir les départager, car körülbelül 3-4 hónapos kategóriák vannak, mais en attendant, ils sont 4 devant vous, et je pense qu'on peut les applaudir une nouvelle fois. Versenyeznek, gondolom, amíg nem lesznek tehenek, ezeknek a kategóriáknak az első helyezettjeit láthatják itt a kedves nézők, amik az előző 3 nap során történtek. Et notre juge Marc Marty qui a fait son choix. Bon, déjà bonjour à tous, je vais me représenter pour ceux qui n'étaient pas présents hier. Donc je suis Marc Marty, je suis éleveur dans le sud de la France, en Galec avec mes parents. On a une centaine de villages en race limousine et on est dans un système naisseur-engraisseur sur 200 hectares. Marc Marty, a bíró, itt látható, aki Magyarországon szintén volt 2023-as bajnokságunkon, ő bírált. Most itt a fiatal üszőket is ő fogja bírálni. Ugye egyúttal bírálják a legjobb hústermelési tulajdonságokat, ugyanakkor a funkcionális tulajdonságokat. Tapsoljuk meg őket, hölgyeim és uraim, mert ezekben a tulajdonságokban ők már mind-mind kiválóak, hiszen ezt én mondom, hogy egy-egy versenyt megnyertek az előző napok folyamán. Ces animaux, c'est comme des membres de leur famille pour eux. Ils dictent leur quotidien, que ce soit jour de fête, jour férié, les week-ends, et souvent avec plus de 60 heures de travail par semaine et tous les problèmes que l'on peut conduire aujourd'hui. Donc c'est pas des applaudissements que je veux, c'est une ovation, s'il vous plaît. Donc revenons à ce concours, je ne vais pas laisser le suspense durer plus longtemps. Je vais demander le jingle pour désigner la meilleure championne jeune femelle de ce concours. Érkezik, ami alapján a legjobbat kiválasztják a csoportból a mai versenyen. Je vais vous demander d'applaudir en même temps pour faire monter un peu d'ambiance. Remek. Azt hittem, még a villanyt is lekapcsolják. Mai napon a legjobb fiatal üsző, ő lesz az. Bravo. Nézzük meg, hölgyeim és uraim, ezt a minőséget, ennek a hátulsó részét, a hátát. Szélességét a medencének, a hátát, a finomságát, a mélységét, a ruszticitását, hát így a fajta jelleget. Gratulálnak a bajnoknak, a bajnok tulajdonosának. Il s'agit de la numéro 331, Ségolène. Elle est du 4 septembre 2021 et une fille de navire sur Ombragé. Elle appartient au GAEC Camus, père et fils, éleveur à Arnac-la-Poste. Et c'est elle, le challenge de l'espérance femelle. Une ovation pour la famille Camus, s'il vous plaît. Ez a Ségolène nevű 2021. szeptemberi születésű állattal. És már is folytatódik a verseny, a következő
fiatal bikák, nagyjából ugyanez a kategória, tehát a 15-től 21 hónapos kategória győztesét láthatjuk itt bemasírozni. Őt követi a 21-től 26 hónapos korig lévő fiatal bikáknak a versenyének a győztese. Bocsánat, 21-től 23-ig és a 23-től 26-ig lévő, bocsánat, 3 hónapos csoportok voltak. És a negyedik szintén ugye a legfelső kategória, kicsit több mint 2 éves az állant. Merci Héloïse pour la présentation de cette section et nous retrouvons notre juge Jean-Marc Alibert pour le jugement à venir. És Jean-Marc Alibert a Limousine Selection France, tehát ami összefogja a Limousine Birdbookot, az Engineering-ot, a Lannoy állomást, mondhatnánk az egész Limousine szövetséget. A csapatnak az elnöke lesz a bíró, itt láthatjuk szürke zakóban. Láttuk már ugye a Space kiállításon ő bírált, ha valaki nézte az előző részeit a idei szakmai útnak, őt már láthattuk. Aki kiválasztja a legjobb fiatal bikát a csapatból. Ugye minden állat első helyezést ért el az ön saját szekciójába, akik közül a legjobbat fogja most Jean-Marc Alibert. De montrer 4 types d'animaux on souhaite mettre en avant. Parce que la race limousine aujourd'hui, c'est une diversité génétique qu'il faut faire des choix. Je vous répète qu'il y a une diversité de production dans la race limousine, ça va du veau sous la mer jusqu'à du bœuf, c'est pas tout à fait le même type d'animaux qu'il faut utiliser. On a une telle diversité, on est capable de fournir une telle marché différente qu'il faut toujours penser aux producteurs derrière, mais aussi aux éleveurs. Les éleveurs, je me sens par là en premier, nyertesét hozzák be a végén, és akkor a szekcióból ki kell halászni, hogy annak a szekciónak milyen hónapos korú volt a kiírása. Szóval elnézést kérek a kort, hogy nem tudom egészen pontosan, de a lényeg az, hogy fiatal bikákról van szó, 15-től 23 hónapos korig. És ugye az ezen belül beosztott 4 különböző kategória, tehát annyi állat volt, hogy ezt a kategóriát 4 részre osztották, és ugye így alakult ki ez a rendszer. Most először nézzék meg, hölgyeim és uraim, közben itt magyarázzák milyen szép, széles, izmolt hátulja. Je suis vraiment attaché à regarder dans les premiers des animaux qui portent ces musculaires. Également pour le numéro 50, là, le premier de la deuxième section. Un très bel arrondi de culotte, de la viande dans le dessus. Une finesse d'os tout à fait correcte. Et pour le numéro 1, un bassin très large, très carré, une finesse d'os exceptionnelle. Également une très belle épaisseur de dessus. Une attache de dessus exceptionnelle. Voilà, je me suis gardé ce petit plaisir de décrire ces animaux parce que c'est vraiment un amour qu'on porte à ces animaux quand on les juge. Voilà, je vais demander le jingle pour me désigner mon premier et le coup de cœur comme ça a été dit. Merci. Jingle, s'il vous plaît. Legjobb állatát. Melyik lesz vajon az? Oui, vous pouvez applaudir s'il vous plaît. Allez-y, vous entendre le Zénith. Ebben az évben a legjobb állat a limuzinban, ebben a kategóriában az
itt látható állat vagyunk. Nagy az örömködés. Les autres sont les taureaux exceptionnels. Je les ai beaucoup aimés en le mettant premier. Celui-ci, il a le petit plus que j'ai adoré. C'est cette finesse d'os qui nous est indispensable. À nous éleveurs pour les facilités de vélage. Et qui est également indispensable pour le boucher. Finom az állat, amelyet hogy nagyon-nagyon jók a hústermelési tulajdonságai, és ez nagyon fontos ugye az ellési tulajdonságok egyensúlyban tartásához. Bravo, hölgyeim és uraim, tapsolják meg ezeket a gyönyörű tenyészállatokat. That's the light bone structure. That light bone structure means a good yield when you're cutting out, and it also means easy carving. So well done the owners of this bull, and well done the other three. They have nothing to be worried about. They also have exceptional bulls. Thank you very much, David, for friends abroad. Et nous invitons nos chers amis éleveurs à bien vouloir quitter le ring sous vos applaudissements. Ugye közben végeztek a fotózással, lehajtják az állatokat, és közben már készül a következő csoport a függöny mögött. Qui a remporté la section des jeunes femelles. És érkeznek is az állatkák. Már egybe is jött, itt a másodikat láthatjuk. Itt szintén 4 szekciót láthatunk. A 26 hónapos kortól fölfelé. Igen, tehát a vemhesítési kortól egészen a 4 éves tehenekig, tehát a fiatal tehenekig érkeznek az állatkák. Ezek a fiatal nőivarú egyedeknek a csapata. Most itt megint nem tudom egészen pontosan, hogy mi az a 4 kategória, de nyilván az első, az a nagyon fiatalok, a 26-tól 30, azt hiszem az ellési időszakig lévő, utána nagyjából az első borjas tehenek érkeznek. A borjas tehén érkezik. Igen, tehát egy nagyon fiatal még csoport, utána tehén kategória, fiatal borjas tehén kategória. Csak ez a 3 állat szerepel itt a kategóriában, hölgyeim és uraim. Tehát még egyszer kérem szépen, ugye nagyon fiatal, on va faire monter la pression, on va essayer de réveiller le volcan vemhes üszőkorú állat, fiatal tehén és fiatal borjas tehén kategória helyezettjei közül választják ki az első helyezettet. Je dois le dire, mais je vais prendre mes responsabilités, je vais les assumer. Et aujourd'hui, l'animal qui va monter sur le podium, c'est cet animal-là. Vous pouvez les applaudir. A borjas tehén. Cette qualité de génie, il fallait faire un choix, je l'ai fait. Mais regardez, appréciez, vous pouvez les applaudir, elles sont très élégantes, très jolies. Super, félicitations! Nagyon elegáns, nagyon csinos, vagy szép. Tapsoljuk meg ezt a csodálatos állatot. Regardez sur ce podium, une largeur de bassin exceptionnelle, une longueur, des trochanterres, des ischions, une profondeur, une largeur de dos. La limousine qu'on va tous avoir az ülőgumók, mind csodaszép. Kiváló. A limuzin fajtának kiváló minőségi állatai. Gratulálunk neki.
s'agit de la numéro 420 Pétale. Elle est qualifiée reproductrice reconnue, une fille de Jurançon sur Marguerite. Elle appartient au GEC Camus, père et fils, éleveur à Arnac-la-Poste. C'est elle, le prix d'honneur jeune femelle. Félicitations à l'élevage Camus. Camus és fia tenyészet. Hát itt beszednek egy pár díjat, úgy látom. Tehát ez a csoport, ez a kategória, ami megnyerte az állat, a 3 és 4 éves tehenek kategóriája, tehát a fiatal tehenek óriás teher kategóriából nyert az állat. És ugye ő lett az abszolút győztes. Merci beaucoup David, et nous invitons les éleveurs à bien vouloir quitter le ring sur vos applaudissements, s'il vous plaît. Ezt most mondták be angolul, amíg átjöttem a másik oldalra. Még egyszer egy nagy tapsot. Petal nevű tehénke. Jön a takarító személyzet. És már is folytatódik a bajnokság. Következő csoport a felnőtt tehén kategória, tehát itt már 4 év fölött leszünk. Gondoltam volna én meg 2020-as születésű az állat, akkor még nem lehetünk 4 éven fölül. Ja, vemhes tehén, bocsánat, vemhes tehén kategória nyertesét hozták be előbb. Na figyelek, mert amiket kiírogatnak, az nem mindig jó. Felnőtt kategóriában a borjas tehén érkezik. Borjas tehén kategória nyertese. C'est une fille de Joyau RJ sur Gélatine. Elle appartient au GEC Camus, père et fils, éleveur à Arnac-la-Poste en Haute-Vienne. Et elle a remporté la section des vaches suitées âgées de 4 ans 2 mois à 6 ans et 2 mois. 4 éves és 6 éves közti tehenek közötti borjas tehén volt az előző. A következő állat, amit itt láthatunk bejönni, Numba nevű állat. Tehát ez egy 17-es állat. A vemhes tehenek, 6 évnél idősebb vemhes tehenek kategóriájában nyert. És végül fogadjunk, hogy a 6 évesnél idősebb borjas tehenek csoportjának az első helyezettét fogjuk látni. 6 éves és 2 hónap. Tehát 6 éves 2 hónaposnál idősebb. Akkor úgy látszik 6 év és 2 hónapnál hozták meg a határokat. Sylvain Boájé lesz a bíró, aki szintén volt Magyarországon bíró, ma csupa olyan bíró van itt a filmben, akik már Magyarországon bíráltak. Jellemzően az alföldi állattenyésztés és mezőgazda napokon, limuzin kategóriában. Aki követi a műsorainkat, az bizonyára már megismeri lassan a kollégákat. Kapcsoljuk meg a francia állattenyésztés nagyjait, ezt most én mondtam így, akik felkészítették ezeket az állatokat. Nézzük, mi alapján végzi a választást a bíró, arról pár szót szóljon. Je suis éleveur en race limousine avec mon oncle en GAEC avec 85 vaches et une unité d'engraissement Malais. És bemutatkozik, hogy neki is van egy tenyészete. Je connais beaucoup d'anciens juges qui ont jugé ici, ils m'ont toujours dit que ça allait être très impressionnant. Effectivement, c'est très impressionnant. Il fallait bien choisir 4 premiers prix pareils, 4 premiers prix exceptionnels. On a tous les fondamentaux de race, on a des vaches qui sont fines d'os, on a des vaches qui ont des excellents bassins, on a des vaches qui portent énormément de viande dans les dessus, dans les larins. On a 2 vaches fuitées. Voilà, alors effectivement, la race limousine est une race adhérente, mais on dit qu'une vache doit faire un veau par an. Et on en a à la combi conforme, on a 2 vaches fuitées. Nagyon szép borjakkal, amik ugye a szüleivel vannak itt kiállítva. 2 darab vemheset és 2 darab borjasat. Moi j'adore ces moments-là, c'est un prix de championnat.
Pour moi, un prix de championnat, j'ai toujours pris comme un coup de cœur. J'ai eu le coup de cœur pendant ces 2 jours de concours exceptionnels. Alors je vais demander le jingle. Kiváló versenynap után itt láthatjuk ezeknek az eredményeit, ezeknek a versenyvirágoknak az eredményeit, amiből most a legszebb állatokat láthatjuk. Hát ez mind-mind a dráma, kérem szépen. Ehhez kérik a jingle-t. Na, melyik állat fog nyerni? Comme je vous l'ai dit, il y a une vache qui pour moi, à mes yeux, aujourd'hui, est exceptionnelle. Et cette vache, c'est la numéro 421. Elle est phénoménale. Elle m'a tapé dans la vue tout de suite quand elle est rentrée sur le ring mardi matin. Une vache qui se déplace très bien, on va la laisser monter sur le podium. Admirez la tenue de dos qu'elle a, vous pouvez la prendre de la pointe des épaules à la pointe des hanches. Il n'y a rien qui dépasse. Un dessus phénoménal. Regardez derrière son épaule, le rebondi qu'elle a. Une finesse d'os parfaite. Et alors quand on passe derrière, elle a un bassin remarquable. Elle est faite au pinceau. Félicitations, elle est harmonieuse. Kiváló hát és kiváló lapocka, tehát a mar mögötti rész nagyon jó húsos, nagyon jó háta. Combját is kiemelte még az elején. Et oui, Rose, c'est une fille de Mathieu qualifiée RRE sur Anna RR. Elle appartient au GEC La Gautrière, élevage 23, éleveur au Villard dans la Creuse. C'est elle, notre championne femelle adulte. Je pense qu'elle a tout, le juge l'a dit. Elle possède tous les fondamentaux de notre chère race. Une ovation pour l'élevage La Gautrière, élevage 23, s'il vous plaît. And as he said, it was as if he'd been painted. A remarkable animal. I think you've been admired now on the podium. Well done the farmers, and well done the other farmers too. Merci beaucoup David, et nous invitons donc notre éleveur ainsi que son prix à bien vouloir rejoindre les coulisses afin de pouvoir accueillir la dernière section de ces prix de championnat. Ugye folytatják a hímivarú egyedekkel a bajnokságot. Et vous l'aurez compris, il s'agit du prix d'honneur mâle adulte. Érkezik is az első állatka, 2021-es születésű Pika, Salomon. Et on peut l'applaudir s'il vous plaît. Il est suivi du numéro 168 Rominé, un fils de Inox MN RRE sur Ida RR, l'aîné chez Monsieur Blanchet-Thierry dans la Creuse. Et il appartient au születésű, itt is ugye korcsoportonként van. Akkor 2 éves, 3 éves Pika. Le numéro 188 Riesling, un fils de Liban RR sur Infidèle RRE. Il est né au GEC de la Martinière dans le Maine-et-Loire et il appartient au GEC Camus Père et Fils à Arnac-la-Poste en Haute-Vienne. Vous pouvez les applaudir à nouveau. Il y en a 4. Ils ont fait première section. Ils méritent vos applaudissements. Végül pedig ez a 2019-ben született állat. Merci à Louise pour la présentation de cette section et nous retrouvons notre juge Stéphane Marcagny. Stefan lesz a bíró, ugye, aki az első körbe bírált, amikor néztük. Közben ez a Stefan mutatkozik be, akiről most szintén hallhatjuk, hogy állattenyésztő. Itt általában a bírók egyébként mind állattenyésztők. Nem nagyon vállal senki már ilyen feladatot, csak aki foglalkozik az állattenyésztéssel Franciaországban. Pendant plusieurs jours, puisque le concours a duré 2 jours. Donc vous avez en face de vous
la catégorie mâle adulte, la catégorie reine un petit peu de ce concours. Vous avez donc 4 animaux qui ont fait premier respectivement de leur section. Donc je me suis appuyé sur les fondamentaux pour faire ce classement-là. Donc sur ma gauche, vous avez l'animal 157, un animal très soudé dans son dos, avec un joli bassin, qui se déplace très bien, beaucoup de finesse d'os. On retrouve en face de moi l'animal 168, qui présente également une super attache d'épaule, un joli bassin, beaucoup de finesse d'os également, d'un modèle assez mixte. Ensuite, en face de moi, vous avez l'animal 188 qui présente un dessus et un bassin exceptionnel. Pareil, monté sur une ossature relativement fine. Et ensuite, le plus vieux de cette section, l'animal 209, c'est un animal qui, lui, également très fin d'os, un joli dessus, un joli bassin qui se déplace avec une excellence. Ce que je voulais vous dire, c'est que sur les 4 animaux, vous retrouvez tous les fondamentaux, notamment donc les dessus, les bassins, les finesses d'os. Et donc, comme le disait tout à l'heure Sylvain, ça va être un coup de cœur. Mais on va faire monter un petit peu la pression. Je vais demander le public d'applaudir très fort ces éleveurs parce qu'ils le méritent. Ils font un travail formidable tout au long de l'année. Pour arriver à faire ce résultat-là, c'est des sacrifices tous les jours. Donc pour ça, ils méritent un tonnerre d'applaudissements, s'il vous plaît. Je vais demander maintenant le jingle. Et comme je vous l'ai dit, ça m'a frappé aux yeux dans la section et ça me frappe aux yeux aujourd'hui. Et l'animal qui est champion de ce concours, c'est 188. C'est un phénomène dans ses largeurs. On ne peut pas faire mieux dans son bassin, dans son ouverture de bassin, dans sa longueur de cuisse, dans sa largeur de cuisse. Il possède également un dessus exceptionnel. Tout cela combiné sur une ossature fine. C'est ce qu'on recherche aujourd'hui en race limousine, le meilleur compromis entre les masses musculaires et le développement squelettique. De plus, il a d'excellentes qualités de race. Vous pouvez faire une ovation pour cet animal. Bravo et félicitations à l'éleveur. Bravo à Riesling, fils de Liban Erection, fidèle RRE. Il est né au GAEC de la Martinière à Feneux dans le Maine-et-Loire. Il appartient au GAEC Camus, père et fils, à Arnac-la-Poste, à Antevienne. Et à nouveau, s'il vous plaît, un tonnerre d'applaudissements pour cet animal et pour l'ensemble des éleveurs. Bravo à vous. Ez is a Camus tenyészetből való. Hát ezek nagyon tudnak valamit. The winner of this section, breed on adult bulls, number 188 Riesling, belonging to the GAEC Camus, father and son in the Haute-Vienne. An animal described as having exceptional width, a lot of length to him. You can see him now, look at him on the podium. And look at the drop, look at the couloir, look at the back end on him. Plenty of it, plenty of width between the hook and the pin bones, plenty of length between the hook and the pin bones. A head, intelligent head on him. Moves well, a good animal, and yet with a light bone structure. All the fundamentals that we're looking for in the Limousin breed. Well done, and well done all the owners. Merci beaucoup David et nous invitons nos éleveurs sous vos applaudissements à rejoindre les coulisses. Merci pour eux. Tapsoljuk meg. Kiváló állatotok. Gratulálunk.